Narnia földjét tenger veszi körül. A mesék a költészet országa. A gyerekek úgy élnek itt, mintha a mesék birodalmában élnének. Az ódonházakat, a zöldelő ligeteket benépesítik a gyerekek. A nagy meseköltő Hans Christian Andersen 1805-ben született, és 1875-ben halt meg. A kis hableány egyik legszebb meséje. Ez a tenger különös világa, mesék bűvös, bájos, varázsos szavára, titkát kitárja ő, és meséket szőr. A tenger mély vize csábít, idelen sok csoda vár, mert ki a tengerben él, örök otthonra hűséges társ, csupa fényes csohogás, hintázunk lágyon hűs, fehér fabokon. Ha itt terem az én, elringatnak ő. A tenger mély vize csábít, idelen sok csoda vár, ez a mi, a világon egy hely, a föld lehet szebb. Remélem egyszer majd megláthatom ködő szivírtyó, megint ballábbal kezd. A tenger minden élő lénye rettegi haragon, te pimaszticánka. Ha nem férsz a bőrödbe, móresre tanítlak. Tenger tombolj!
Titánka, köszönöm, hogy hazakísértél a vízipalotába. Szóra sem érdemes. Isten veled! Isten veled! Szervusztok! Marina! Te vagy a legkisebb a családban, ilyenkor itthon a helyed. Viharos a tenger, és te kincsavarok. Ne veszek egyetek, Ficánkával voltam. A lelkedre kötöttük, hogy ne barátkozz azzal a mi hasznával. A nagymama megtudja, hogy nem fogad szót, nem adja neked a gyöngyhajtűt. Akkor pedig nagyon szomorú leszek, ha nem kapom meg. Kedves néném, ha nem áruljátok el nagymamának, hogy később jöttem haza, akkor nem tudja meg. Marina! Tessék, nagymama! Gyertek a trónterembe mindannyian! Megyünk! Gyertek, menjünk! Jó! Gyertek, menjünk! Itt vagyunk, nagymama! Itt vagyunk! Tessék, jó apám! Viharos a tenger, ilyenkor nem tanácsos kimenni. Ma bújjatok korábban ágyba. Igen, megyünk, jó apám! Jó éjszakát! Jó éjszakát! Jó éjszakát. Jó éjszakát! Másnap reggelre a tenger lecsendesült. Nyoma sem maradt a szörnyű viharnak. Felúsztok a habok közé, kedves néném! Igen. Hadd menjek én is veletek. Nem lehet. Te még kicsi vagy, Marina. De a legügyesebb úszó vagyok a családban. Összezúznának a jéghegyek, még olyan gyöngécske vagy. A part közelében szörnyű állatok tanyáznak. Marognak, ficsorognak. A rossz emberfiú megdobálnának kővel. Te hiszen ti mindig azt mondtátok, a tengeri séták csodálatosak. Megyünk, nagymama! Sietünk haza! Itt van veled, nagymama! Várjatok! Marina! Mindig ez a vége, nagymama. Ne busulj, nem sokára eljön az ideje, és te is velük mehetsz. Veletek mehetnék. Ne lúgasd az orrod! Mutatok neked valami érdekeset. Valami érdekeset? Ha mit mondtam? A boszorkán süllyesztette el. Nézd csak, a királyok a földön ilyet tesznek a fejükre. Marina, olyan vagy, mint a papád. Furulja! Tudod mit, Ficánka? Nézzük meg, mi van beljebb. Gyere! Itt még érdekesebb. Ilyen nemes ifjú nincs is a tengerben. Csak egy ember lehet ilyen szép. És én? Az én arcélem is éppen elég nemes. Talán más a véleményed? Mi bánt? Miért vagy ilyen szomorú? Nagyon szeretném látni a földet. A nővéreim azt mondják, odafönt minden olyan csodálatos. Jó. Vágjunk neki a világnak! Nem mehetek, még nem vagyok 15 esztendős. Há, kisütöttem valamit. Mondd, mire gondolsz? Surranj ki a palotából éjszaka, amikor mindenki alszik, és nem veszik észre. Ó,
Ki merészeli háborgatni nyugalmamat? Te vagy az haszontalan ficánka. Bocsáss meg, herceg, hogy felébresztettünk. Na nézd csak, a vízi király legkisebb lánya. Mi áradban vagy? Szeretnélek megkérni egy szívességre. Talán kiszöknél, vessen ki a tenger, ha ezt megteszem. Nem nyújtok segítséget ilyen kalandor akcióhoz. Mi ez? Te csábítottad a rosszra a kis királylányt. Én akarom megnézni az égcsillagait, hallani a harangszavát. Még nincs itt az ideje. Herceg bátyám, mondok én neked valamit. Kivele? Ezen a fejedre olvasom a bűnödet. Amikor kiúsztál a hét tengerre, elloptál egy gyöngyöt a vízipalotából, és a szívet hölgyének adtad. Nincs csúnyább dolog a zsarolásnál. Na befelé! Én vagyok a hét tenger hercege. Térre az utamból! Arancsolj, felség! Légy mindig engedelmes halatvaló. Ilyen! Micsoda kalandok várnak rám! Neked is mindig a csavargáson jár az eszed, pedig te még 5 évvel fiatalabb is vagy, mint a kis vízi királylány. Nem is 5-tel, csak 3-mal. Azért engem kihagyhattál volna ebből a kalandból. Remélem ezt az úszkálást baj nélkül megúszom. Kiszállás! Köszönjük, herceg! Nézd, herceg! Potya utasom! Micsoda viselkedéses, csak így lyukok! Megígérték, hogy nem árulják el senkinek, hogy találkoztak velünk. Te megbízol ebben a két locsi fecsiben? Ne aggódjatok! Hallgatunk! Ficánka! Kísért majd vissza a királylányt a palotába. Te nem jössz velünk? Ha veletek maradnék, a cethalászhajók a nyomunkba szegődnének. Szervusztok és viselkedjetek rendesen! Menjünk, ficánka! Lógott fenn az égen, olyan, mint egy hatalmas gyöngyszem. Ficánka, ez a hold. Éjszaka ez világít az embereknek, amikor a nap már nyugovóra tér. A nagymama mesélte. A nap a nappalnak a feje, a hold meg az éjszakáé. Hát ez nagyon érdekes. Csodálatos. Sokkal szebb, mint gondoltam. Nem, nem is olyan érdekes. Egészen sötét van, semmit se látok. De ez a sötétség egészen másfajta sötétség, mint a miénk. Ez az édes illat csak a földről jöhet. Menjünk oda, ahol játszhatunk valami jót. Nem maradhatunk sokáig, mert a kapuőr nyakon csíp minket. Milyen hatalmas hajó! Milyen gyönyörű! Hová úszik a hajó? Jaj, nehogy meglássanak minket! Gyorsan húzzuk el a csikot! Mire hasonlít ez az ifjú a márvány szoborhoz? Álmodom, hogy elevenné vált. Mi az? Parancsoljon, felség! Nézd, egy hableányul a szikrázó jéghegyen. Felséges királyfi, a születésed napját üljük egy kicsit felöttötte magaratra, és homályosan látok. Thank you.
kell. Nincs nyugalmam miattuk. Erőszakos fajta! Pusztuljatok birodalmamból! Süllyed a királyi hajója! Maradjunk a közelében! Á! Veszedelmes volna! Ilyen szörnyű viharban! Szegény királyfi. Nyisd ki a szemed. Királyfi. Kedves jó királyfi. Ne hallj meg, mert az én szívem is meghasad. Szépséges királyfi, ne hallj meg, hiszen életemet adnám az életedért cserébe. Thank you.
Királyfi, kelj életre! Nézzétek, egy ifjú fekszik itt. Mi történt veled, szép ifjú? Magához tért. Nézzétek. Marina, te mentetted meg a királyfi életét. Miért nem vártad meg, hogy kinyissa a szemét? Képzeld el, ha meglátta volna, hogy halfarkammal láb helyett elborzott volna. A különleges csoport induljon el Marina felkutatására. Kutassatok át minden zugot, ficánkát a felbújtót fogjátok el, és vessétek a börtön mélyére. Értettem. Marina, megijedtem, amikor eltűntél a hullámok között, de azért írtó izgalmas kaland volt. Nagyon vigyázz! Nehogy elkocsogd valakinek, mert megbüntetnek minket. Hát persze. Ne vagy tartóztatva, te gazdiszmó! Nem csinál semmi rosszat! Téged visszaviszünk a palotába, kisfenség! Mennyi aggodalmat okoztál nekem, te engedetlen gyermek! Mi 300 000 évig halhatatlanok vagyunk, de egy véletlen baleset bármikor kiolthatja életünket. Anyád sorsára akarsz jutni? Bocsáss meg, jó apa! Tilalmam ellenére a tenger színére merészkedtél ezzel a vásott ficánkával. Talán most már nem kellene ilyen rövidre fogni a gyeplőt, édesfiam. Ficánka elmondta nekem, hogy Marina kimentett egy embert a szörnyű viharból. Úgy gondolom, itt az ideje, hogy kövesse nénjeit. Marina holnap tölti be a 15. évét, megtartjuk hát a születésnapi ünnepséget. Tényleg, nagymama? Ha így látod jónak, anyám, legyen, ahogy kívánod. Készülj, Marina! Jaj, de boldog vagyok! Köszönöm, drága, kedves nagymama! Köszönöm, édes jó apám! Na lám, nagykorú lett a kis hableány! Vigyük hírül, tudja meg egész vízi ország! Egy gyöngye jelképe annak, hogy átlépted a felnőttkor küszöbét. Ezután már te is felbukkanhatsz a tengerből, de ígérd meg, hogy továbbra is hűséges lányunk leszel. Ígérem, az leszek, jó apám. Kezdődjék hát a bál! Visszhangozza a tenger mélye, Marina boldog énekét! Csábító tünemény, csupa fájdalom szívem, pedig rád találtam én. Mint gyöngyöt a kagyló, úgy őrizlek szívemben, rabul egy a szerelem, hozzád köt a lángra gyújtott a szívem, szemem sír, hulló, könnyen pereg. Fogadd el életemet, én odaadnám a távoli földért, hiszen te ott élsz. Ó, te édes földi lény, drága, szép, csábító tünemény, csöndes, szótlanul állsz, tört meg bántó hallgatás, karod öleljen át, szálljunk a
tapad szívem, szememből gyöngy hulló könyv pereg. Szeretlek téged mindig, a halálon túl is, örökké csak téged, téged szeretlek. Marina! Marina! Marina, te már megint ezt a márvány fiút ölelgeted? Mondok valamit, aminek örülni fogsz. Mondd már! Jó hírt hoztunk neked, kedves kis királylány! A királyfi palotája itt áll, egészen közel a tengerpartján. Azt mondjátok, közel van a királyfi? Igen, az, akibe szerelmes vagy. Miért pirultál fülig, Marina? Fogjátok be a szátokat és tűnés! Nem szégyen a szerelem. Mindenkit érhet baleset. Elmegyek. A palotába akarsz menni? Igen, de így nem tudok a földön járni. A jéghegyről éppen ellátni odáig. Elmegyek a tenger boszorkányához. A boszorkányhoz? Igen, hozzá. Ő talán segíthet rajtam, hogy emberré válhassak. Marina, te emberré akarsz válni? Csak így találkozhatom a királyfival. Elment az eszed, Marina! El se juthatsz oda! Szörnyű vízik így a kundok nyárkás polipok tanyáznak a háza előtt. Fortyogó tüzetokádó katlanok állják utadat. Meg kell próbálnom bejutni. Marina! Mit tegyek? Marina a vesztébe rohan. Viszánka, nem tudsz visszatartani. Nem mész! Megmondalak a papádnak. Akkor nem vagy többé a barátom. Ne, ezt nem mond. Marina, nem tudod, mit csinálsz. Nagyon is tudom, erre szutom. Marina! Marina! Thank you.
Marina! Óvatosan előre! Marina! Gyere, gyorsok! Gyere! Gondoltad meg! Ez a boszorkány háza! De mi? Igen. Veled megyek! Nem akarom! Nem akarom, hogy te is veszélybe kerülj! Veled megyek! A barátod vagyok! Nem küldhetsz el! Tudod, milyen dühös a boszorkány, ha felébresztik? Hát így kell fogadni a látogatót! Gyere csak beljed! A tengeri boszorkány! A boszorkány! Ne csodálkozz! Tudom, hogy mi járatban vagy. Tudod, hogy miért jöttem? Hogy én? A szerelem elvette a józan eszedet. Csinos, kecses halfarkadat, két otromba dorongra akarod felcserélni, hogy az emberek közé lehess. Azért jöttem, hogy segíts. Jól van. Teljesítem kívánságodat, de ennek ára van. Mi az ára? Tudnod kell, ha egyszer emberi alakot öltesz, soha többé nem változhatsz hableányjá. Tudom. Soha többé nem merülhetsz a tenger mélyére, a vízipalotába. Soha többé nem láthatod apádat, nagyanyádat, ményeidet. Tudom. És ha nem szeret meg a királyfi annyira, hogy mindenki másnál előbbre helyez a szívében, ha más leányt vesz feleségül, menyegzője reggelén meghasad a szíved, és fehér tajtékká válsz. Fizetségül pedig nekem adod a hangodat. A hangomat? Igen, a hangodat, mely legszebb az egész tengeri birodalomban. Ha neked adom a hangomat, hogyan beszélek majd a királyfival? Ne félj, Marina, beszél majd a szemed. A szemem? Te hang nélkül is megbűvölöd az embereket. Lábacskádon majd lebegve jársz, és ha mosolyogsz, édes, fájó érzés keríti hatalmába szívüket. Vagy tán nem bírod a keserben, hogy örökre megválj szeretteit? Vagy attól félsz, hogy fehér hamvá válsz? Nem válok semmit, csak emberré válosok. Figyelj jól, holnap napkeltekor idd meg e bűvös italt. Marina, miért hoztál itt enged? Legyél csendbe! Tiszteld a fájdalmamat! Marina! Marina. Tudok mindent. A boszorkánynak adtad a hangodat. Borzasztó, nem hallhatom soha többé a tenger legédesebb hangját. Jaj, Marina. Jaj, Marina, Marina, Marina. Jaj. Marina. Apám, nagymama, kedves nénéim,
Holnap már nem leszek köztetek. Engedd meg, hogy elkísérjelek. Nem, nem ehhez meg a búcsúzást. Isten! Marina! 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 Mi történt veled? Mi bajod? Nyisd ki a szemed. Hát élsz. Támaszkodj rám, szépséges leány. Segítek neked. Jön ide valaki! Aha! Te nem tudsz segíteni, Karmos. Egy mesztelen leányzó! Ez nem neked való látvány. Eredj innen! Honnan jöhetett ez a szépség? Így né. Mintha rátszapták volna a királyfi nadrágját. Milyen szép karcsú, hosszú lábad van. És a gyöngyöd, ilyen nagy és csodálatos gyöngyöt még soha életemben nem láttam. Tudom én, lelkecském, királylány vagy, te szava sincs, királylány. Mert ilyen gyönyörűséges gyöngye még a fenséges királyfi édesanyjának sincsen. Nem. Hogy is képzeled, én ilyen csodálatos gyöngyöt nem fogadhatok el. Honnan jöttél, szépséges virágszál? Én egyszerű asszony vagyok.
Csak kapizsgálom a dolgokat, de arra megesküdnék, akinek ilyen könnyen jár adakozásra a keze, nem csak gazdag, de nemes szívű is lehet. Bizonyára a kalózok raboltak el, jaj, szegény teremtés! Ha levágatnád a hajadat, öcsém helyett öcsém lehetnél. Mondd el, hogyan kerültél a palota elé? Magad sem tudod? Mondd, hát mi a neved? Még ilyen, ha? Nem tudsz beszélni. Akkor írd le, gyere! Tessék, fogd meg a tollat és írd le a nevedet. Úgy érzem, mintha már láttalak volna valahol. Milyen furcsa. Nem értem, mit akarsz mondani. Teltek múltak a hónapok. Idegen volt a föld a kis hableánynak. Mégis boldog volt, mert a királyfi mellett élhetett. Hárfád zengése olyan, mint a hullámok csobogása, amikor a szél fodrozza őket. Ha játszol, mindig megremeg a szívem. A tenger adott nekem. Neved legyen hát a kis hableány. Tetszik neked ez a név, kis hableány? Látod, kis énekes madár, milyen szépségesen szép a kis hableány. Nézzétek egy delfin! Le, ellátjuk a baját! Mi ez a lárma? Kis hableány! Sem töröttél a veszéllyel. Boldog vagy-e, Marina? Tartsd magad elé a gyöngyhajtűt, ha szükséged van segítségre. S röbbest itt termek. Isten veled! Drága kis barátom! Hűséges vitánk. Hát nem felejtettél el. Hablea! A delfin a barátod? Sosem láttam még édesebb arcot, mint a tiéd. Jöjj hát! Holnap lovagolni megyünk, versenyre kelünk a széllel. Itt egy tó, hűsvízű és kristálytiszta. Vágtassunk oda! Rajta, vágtass! Remekül ülöd meg a lovat, kicsi hableány! Hey! Rajta, száguld, mint a förgeteg!
életére törtem. Marjon belém, a kutya, ha legközelebb nem sikerül megölnöm a hableányt. Gyorsabban, te rosszat végkebe! Szeret, nem szeret, szeret, nem szeret, szeret! Mi hírt hoztál, beszél? A felséges király azt üzeni, eljött az ideje, hogy megházasodjál. Megházasodja? A szomszéd király lányát szemelte ki, felséges atyád. A szomszéd király lányát? Gyönyörű, mint a kelő nap. Messzi idegenben tanult. Most tért vissza atya palotájába. De én nem akarok megházasodni. Mit beszélsz? Ez felséges szüleidnek a parancsa. Engedelmeskedned kell. Ne szomorkodj, kis hableány! A királyfi téged szeret. Téged szeret legeslegjobban a világon. Kis hableány. Szüleim azt kívánják, hogy házasodjon meg. Egyszer régen láttam egy gyönyörű lányt a fehér fövenyen. A hajónk viharba került és elsüllyedt. A hullámok engem elsodortak, és egy lány mentette meg az életemet. Fekete haja úgy borult homlokára, mint éjszaka a fehér fövenyre. Fekete hajú lány. Nem tudom, honnan jött, mi a neve. Egyszer láttam. Ő az egyedüli, akit szeretni tudnék. De jó sorsom téged küldött helyette. Mi ketten sohasem válunk el egymástól. Szóval emiatt a leányzó miatt nem akar kötélnek állni a királyfi. Bizony. Felháborító. Bízd csak rám, főkamarás uram, elválasztom én a párocskát egymástól, méghozzá homorosan. Te vagy karmos, a tengerparti kastélyból jöttél? Fontos dolgot akarok mondani neked, szépséges királyné. Fontos dolgot? Tudom az okát, miért nem akar megházasodni a királyfi, a Szavasincs leány miatt, aki ott él vele a kastélyban. Szavasincs leány? Bizony, felséges uram, és ki tudja, mi lesz, ha nem lépsz közbe. Tehát az a lány bűvölte meg a királyfit. Azt mondod, anyám beteg? Igen, indulj, felséges királyfi, a hajó készen áll. Indulok. Kis hableány, velem jössz. Világért se hozd, felséges királyfi. Miért? Ne kérdezd, uram. Tudjátok meg, ez a lány az én legédesebb húgom. Vigyázz, oly érzékeny, mint a harmat. Hagyd itt őt, gondunk ne rá. Ne habozz, királyfi, a szél most kedvező. Kis hableány, a szüleim jó lelkűek. Megkérjük őket, hogy velem maradhass, remélem beleegyeznek. Hallani se akarok róla. De apám, szólj valamit, anyám. Fiam, ne szegülj ellen apád akaratának. A hajó a szomszéd királyságig meg sem áll.
De apám... Megülitek a lakodalmat a királylánnyal. Fortéllyal csaltatok haza. Másképpen nem jöttél volna, fiam. A lányt! Vissza! Kisabb leány! Kisabb leány! Mátkámul inkább téged választanálak, beszédes szemű édes teremtés. Úgy hasonlít az életem megmentőjéhez. Lányom, emeld föl a fejed, és üdvözöld a királyfit. Isten hozott, fenséges úr. Te vagy. Te vagy az, aki... Nem álmodom. Kedves vőlegényem. Hableány! Kicsi hableány, örülj te is velem. A királylány az, aki kimentett a tomboló viharból. Megtartjuk a készfogót. Mással üli meg a lakodalmat. A mennyegzője reggelén te tajtékká változol, megmondta a tengeri boszorkány. Marina, te feláldoztad az életedet. Marina, nem bírom. Én ezt nem nézhetem tétlenül. Nem tudok elbúcsúzni tőled. Nem hagyhatsz itt engem! Nem tudok belenyugodni! Nem! Nem! Nem és nem! Úr, te szíves földi lény, drága szív, csábító tünemény. Csupa fájdalom, pedig rád találtam én. Mint gyöngyöt a kagyló, úgy őrizlek szívemben, rabul egy
Hová lett szép sejmes hajatok? A boszorkánynak adtuk, Marina, hogy segítsen rajtad, és ne kelljen meghalnod. A boszorkány levágott hajunkért cserébe adott egy élesre fent kést. Cicánka, hol vagy? Fogd ezt a kést, Marina! Szúrd a királyfi szívébe! Ha melegvére ráömlik a lábodra, az megint halfarokká változik! És leszállhatsz velünk a mélybe! Újra köztünk lehet! Ha megölöd a királyfi! Öld meg, ne tétovázz! Apánkat, nagyanyánkat emészti a bánat miattad! Siess, mindjárt fel kell a nap! Marina! Jöjj vissza közénk! Nem tudom megtenni. Szeretem. Hát örülnöm kell a boldogságának. Igen, visszatérek a kéknél kékebb vízbe, a tenger mélységes mélyére. Legyen a sírom ott, ahol a bölcsőm is volt. Meghalok, fehér tajtékká változom. Így egész életemet neki áldozom. Ez az egyetlen módja, hogy szeressem. Ha majd fehér hab leszek, a szél mellé sodor, és talán minden nap látom. Isten veled, királyfi! Isten veletek, néném, apám, nagyanyám! Isten veled, hűséges kis pajtásom! Isten veled, emberi alakom! Emberi sorsom, Isten!
Kis hableá. A magasba emelkedett. A szél csillogó cseppenként emelte ki a habok közül. Isten veled, Marina. Isten veled, kis hableány. Te tűrtél és szenvedtél. A szenvedéseid árán feljutottál a levegő leányainak birodalmába. Szállsz. Lebegsz a világban. Belibbensz az otthonokban. Beköltözöl az emberek szívébe.